Akkor kezdődjön is az unboxing. Ez lesz a videós felszerelésem YouTube-hoz, egyebekhez. Egy alapkártyával kezdek, aztán majd lehet, hogy kicserélem egy nagyobbra. Van egy 128 gigás is, amit a másik fényképezőben használok, lehet, hogy az lesz majd benne. Vettem egy ilyen USB-s töltőt a fényképezőgéphez. Hát ez nem valami nagy dolog, igazából csak, hogy egyszerű legyen tölteni. Két aksis töltő. Ez ennyi. Ugye haladunk majd a fényképezőgép felé. Itt van előtte még egy kis csodaállvány. Ezt is megnézzük, hogy milyen. Jó kis súlya van. Nagyon könnyű szerkezet. Reméljük nem fog felbillenni benne semmi. Kaptunk hozzá valami csavarkészletet. Illetve egy ilyen tartót, pilincset fel lehet rögzíteni valószínűleg övre, táskára. Jó pofa papírban van csomagolva. Ez a tartó. Széthúzható. Nézzük magát az állványzatot. Nehéz, határozottan nehéz. Úgyhogy ez biztos, hogy jó szolgálatot fog tenni, és jól fogja tartani a kamerát. Ezt a milyen profi, vicces rögzítési mód. Én ilyennel még nem találkoztam, racsnis. Így lehet beállítani, és gondolom oldani, meg majd ezzel lehet. És akkor így lehet is állítgatni. Na nézzük, milyen a teteje. Rögzítő csavar. Ez is elég profi kis gép. Így néz ki. Gyakorlatilag egy ilyen gömb forgón van. Úgyhogy nagyon jól be lehet majd állítani. Fokok vannak rajta. Van benne vízmérték is. Úgyhogy ezt is lehet annak megfelelően, hogy hol van a rögzítője. Na, szóval ez szuper kis gép. Ezt mindjárt rögzítem is majd a fényképezőhöz. Most egyelőre félrerakom. Oké, akkor ami még most jön. Következik az objektív. Egy ilyen Sigma 1850-es 2,8-as f értékű objektívet vettem hozzá. Gyönyörű szép objektív. Igen, cuki. Amit csak lehet papírba csomagolnak, most már ez azért egy nagyon jó dolog. Jó, hát ez egy ilyen kis objektívecske. Megnézzük majd, hogy milyen képet ad. Egyébként érdekes, mert ennek a hatása a Nikon gépemhez képest azért kicsit ilyen műanyagosabb. Súlyra sem egy nagyon nehéz dolog, de majd meglátjuk. Most jön a lényeg. Ez maga a fényképezőgép. Egy Sony Alpha ZV-E10-2-t választottam, ami inkább videózásra van kihegyezve, mint azt hallottam, de nyilván fényképezni is nagyon jó dolgokat lehet vele. Majd tesztelgetem. Na, nem olyan egyszerű kibontani. Rengeteg papír, olvasnivaló. Ugye a szokásos szíj. Milyen kis mini gépecske ez. Egy Nikonon van, ahhoz képest az mind ilyen gyerekjátéknak tűnik, de aztán majd meglátjuk. Ugye ez már mirror lesz, tehát nincs benne tükör, ezért nyilván a szerkezet is teljesen más, sokkal jobban lehet
kisebb helyre elhelyezni benne a dolgokat. Jó, hát ez kihajtható, forgatható. Visszacsukom, hogy védve legyen. Jó. Ide jön az aksi. Ide jön az SD kártya. És aztán még csatlakozók vannak. Egy HDMI, egy fülhallgató, másik oldalon. Itt pedig egy USB-C, illetve egy mikrofont lehet rákötni. Ennyi, ami van rajta. Vakupapucs, az is van hozzá. No, hát meglátjuk, hogy milyen adtak hozzá. Egy aksit az elején látott töltővel fogom föltölteni. Úgyhogy ennyi volt a kicsomagolás. Most jön egy kis szerelgetés, akkumulátortöltés, aztán teszteljük a gépet, hogy mit tud. Rögzítsük az objektívet a géphez. Igyekszem minél gyorsabban, hogy ne túl sok por kerüljön bele. És kész is. Így néz ki maga a kamera. És akkor hamarosan teszteljük a képminőséget, beállításokat. Most egyelőre még az aksi töltődik, úgyhogy itt tartunk akkor most. Rögzítsük az állványtartót. Próbálom így középre rögzíteni. Jó. Meg is van. Akkor nézzük meg, hogy mire jutottunk. Először is ezt kitekerjük. Berakjuk az aksit. Oké. Berakjuk mindjárt az SD kártyát. Ide fog kerülni az SD kártya. Jó. Oké. És akkor nézzük, hogyha bekapcsoljuk, mi történik. Ki lehet választani a nyelvet. Nagyon profi van magyar benne. Persze az időt nem sikerült jól beállítani, úgyhogy oda majd még vissza kell mennem. Oké, beállítjuk akkor még az időt. Ott rengeteg beállítás van, ezeket majd végig kell állítgatni. Tizenkettedike van, és most van 18:37. És van 38-an állítjuk. Oké, jó. Na nézzük.
Oké. Lehet állítani a funkciókat. Jó, hát ezeket majd végignézem. Jó, ennyi lett volna a bekapcsolás, majd